Mert ez a Fortnite, Fortnite, Fortnite. Gyere gyorsan játsszam, íme indul a busz, és van rengeteg jó hely, hova ugrani tudsz. Már egyből van és nálam csomó péncut, egy fightban ellenem, ha nem sokra jutsz. Jöhet még egy és még egy kör, mindenkit szétkapok, ő már nem ébred föl. Folyton hívogatnak, 3 napja nem veszem fel, mert most bejött a chapter, a egy új eventel. Most egyetlen célom a Victory Royale, easyben megszerzem, ami nekem jár, mert amíg mások alszanak, csak grindolok, és közben erre a zenére vibe-olok. Mert ez a